Gyere, nézd, én is. Gyere, filmezem. Gyere, nézd, David. Mit kaptál, pucus? Milyen jól nézd, David. Ez kitől van? Ez nagyon jó lesz, nem tudom, milyen kibontjuk, és megnézzük, hogy kitől van. Jú, de Ez szép. nagyon szép. Na gyere, várjál. Itt a többi azt mondja, igen, bontsad ki a többit. Ez a Kingától, a Tomitól, meg a Marktól, meg a Martitól That's cool. Wow. Ez milyen jó lesz a babának. Gyere, azokat And this one kérem. was already open. Apa open those are just gift certificates, okay. Here you go. Thank you. Ez jó ötlet volt. Rá kell jutatni. Ja, majd ki kell. Gyere, David, nézd, ez bonts ki életem. Azt, gyere, tépjen, itt hol van, tépjen, ott fogjad és húzzad. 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 Oh, wow, mi az, David? Mi az, babamasi? Nem. Valami Tiéd? Lóri, Igen, kamera tiéd. előtt állsz tényleg. David. Jó. Wow, look at that. Nézd azt. Jú, ezt lehet húzni magad után. Milyen helikoptert kaptál, látod? Milyen helikopter. Na gyere, mi van még itt? Gyere, nézzük meg. Émi kicsit beültél a kamera elé, és háttal is vagy. Fordulj meg. Oda menj anya mellé. Fordulj Menjél meg. anya mellé. Turn around so they can see you. Gyere ide, mert ott nem vagy benne a képben. Légy szíves. Ide, Anya ide, mellé ide, vagy. David mellé. David mellé Oda, menj, David úgy. mellé, hogy anya mama lásson. Úgy gyere, David, ezt bontsad, tépjed. David, hey, itt ezen az oldalon. Hello, Az érdekli az ajándék. hello. Ott a másik ajándékot. Nézd, David, gyere, szaggassad, gyere. Húzzad ezt, gyere. Húzzad. David, az anyákat. Ott húzzad. Na most ezt lehet tépni, most miért nem téped? Ott tépjed. Wow. Mi az? Júj. Milyen rendőrautó az? Jaj, látod milyen szép? Medencébe? Igen, a medencébe ilyen úszógumi, ilyen rendőrautó, amiben lehet ültetni. Medencében. Okay. Hát anyu, ilyen Gumi. bébiknek, amiben bele lehet őt ültetni. Oh my goodness. Úszógumi anya, de olyan, aminek alja van, és akkor csak a lába lóg ki belőle. És akkor bele lehet ültetni. Még sun protection is. És akkor van neki egy ilyen kis ernyője fölött, hogy ne süsse őt a nap. It's this one Ó, here. akkor nem tudom ebben mi van, mert azt hittük, hogy ez az. Gyere, megnézzük. Oké, most nem tudok filmezni I see semmi. something. Hát, jó. Túl közel vagytok. Túl közel vagyunk. David, gyere, nézd. Wow! Wow! Gyere, ezt nézd meg. Tépjed. Húzzad. Na, ettől jó nagy izé lesz. Na, mikor, De, ilyen vizes valami? Játék? Ja, ilyen... Ez jó, mikor kint jó meleg vizes lesz. asztal, van rajta, lehet bele dobálni, vizet kell bele rakni, és akkor vannak ilyen kis pici, ilyen kis játékok, amikkel lehet fröcskölni, hát így lehet benne pancsolni, olyas, mint egy ilyen, olyan, mint egy kis picike szökőkút, olyas valaminek néz ki, de lehet dobálni a golyókat, és akkor mennek lefele ott a spirálba. Wow, nézd, David! Nem olyan kicsit, hogy megegyek. Nem, Ez kis gyerekeknek nekik van. van. Mondjuk 2 éves kortól van, de nem ilyen gömbök vannak benne, ilyen ekkorák. És akkor lehet velük Ilyesmit hagytak ott a régi háznál is, emlékszel? Ja, egy ilyesmi volt ott, ja, Éminek is, ja. Oh, wow. Húha. Na hát. Hú, mekkora. De jó, ám ezt ki kell próbálni. És akkor van rajta ilyen kis vízimalom, lehet bele önteni a vizet, és akkor ott forognak, meg Szia! minden. Szia! Hoppá! Jaj, vigyázz. Segre esik. Segre ültél? Az a helikopter. Jaj, a helikopter. Na várjál, mert itt volt valami ruha, ezt még kinyitjuk, megnézzük. Ó, hát és azt anya megnézi, hogy olyan érdekel. Look, Amy. De aranyos. David! Ja. Jaj, életem. Hogy ezt kivőtt ő volt, azt nem tudom, mert ebben nem volt pártja, már gondolom kikerült belőle. Na, jó van. Muszáj fejelre rakni? Áú, Amy, ne rakd a hajamba. Ó, David. Oda
Oh! Úgy tudja mondani ezt az ó-t. Úgy tudja mondani ezt a ó-t. Na mi az, Dudus? Na, hol a cipőd? Várjál, mert a cipőbe csak jobban tudsz menni. Na jó, lekapcsolom most Jó. ezt.